Lecsendesedett az albérlet piac, csökkent a kereslet, a kínálat viszont továbbra is változatlan, sőt, Miskolcon 300 albérlet várja lakóját, ezt mondta a híradónknak Demeter Tibor ingatlan szakértő. Az Avas városrészben jelenleg is több mint 40 kiadó lakás van, annak ellenére, hogy az egyetemisták körében az Avas, a belváros és a kettő közötti szakasz volt a legkeresettebb terület albérlet szempontjából. Újongva fogadták a hírt a lányok, amikor kiderült, hogy felvették őket a kiválasztott egyetemre. Akkor nem csak a pontváró bulin volt, emelkedett a hangulat, hanem az albérletpiacon is. A nyár második felében ugyanis megemelkedett az albérletkeresők száma. Mára már azonban lecsendesedett az albérletpiac, legalábbis a híradónk által megkérdezett ingatlan szakértő szerint. A kiadó albérletek száma ennek ellenére nem csökkent. Zömében lakások várják a bérlőket. A legnagyobb ingatlan portálon, hogyha megnézzük, ott több mint 300 kiadó lakás van Miskolcon, és még ezek rámegy a családi házas vagy a kertes ingatlanok száma is. Mindenféle, tehát tényleg a szobától a luxus lakásig minden területen van bőven választék. Az egyetemisták körében még mindig az Avas, a belváros és a kettő közötti szakasz volt a legkeresettebb terület albérlet szempontjából. Az ingatlan szakértő szerint ennek ellenére még mindig maradtak kiadó ingatlanok ezeken a területeken. Az Avas város részben jelenleg is több mint 40 kiadó lakás van, ami szerintem nagy szám, és ezek nagyjából hasonló árfekvésben vannak. 80%-a ilyen 5-10 ezres léptéken között mozog, tehát túl sok albérlet maradt a piacon, túlságosan rákészültek erre az egyetemista dömpingre. Én akkor mindig is mondom, hogy az egyetemistákat is több csoportra kell osztani, mert valaki albérletbe megy, valaki kollégiumba megy, valakinek már megvan az albérlete, meg valaki miskolci, tehát a sok egyetemista közül csak egy szűkebb tortaszelet, amit fel tud szívni az albérletpiac, és ott is prioritás tekintve elsősorban az Avas. Miskolcon az infláció miatt az előző évhez képest valamivel drágultak az albérletek. Ez azt jelenti, hogy ami tavaly 80 000 forint volt, az idén már 100-110 000 forint körül mozog.